Biovíz zöldhéjú kagylóforte kapszula. Ízületeink felszínét a jó működés érdekében porc borítja, és egy úgynevezett ízületi tok veszi körül. Az itt található ízületi folyadék mintegy kenőolajként működik. Egyre nő azoknak a száma, akiknél a mechanikai igénybevételek miatt a porcok felszíne megkopik, az ízületi folyadék kenési tulajdonsága romlik, ami gyakran erős fájdalmakkal jár. Tudományos alapon összeállított prémium kategóriás étrendkiegészítő. Zöldhéjú kagyló kivonattal és tengeri halfehérje porral. Cápaporc kivonattal, kondroitin szulfáttal, MSM-mel, natív 2-es típusú kollagénnel, mangánnal. Ezek összese segíthet csökkenteni az ízületi fájdalmakat. Szerepet játszik a szalagok, ízületek, kötőszövetek és porcok rugalmasságának helyreállításában és a gyulladás csökkentésében. Visszaállítja a kollagéntermelést és nagy szerepet játszik az egészséges csontok, idegek, ízületek és porcok fenntartásában. Kiknek ajánlott? Túlsúly okozta ízületi panaszok esetén. Nehéz fizikai munkát végzők számára. Kifejezetten ajánljuk amatőr és profi sportolóknak, aktív életet élőknek és időseknek. A zöldhéjú kagylóforte kapszulában megtalálható minden, ami az épp porchoz szükséges.